Ez egyiket táncoljál? Hú, de mérges nézd. Táncoljál, Zsészi. Hogy kell táncolni? Édi, nézd a Hanga milyen szépen táncol. Táncoljál te is. Igen, Hanga táncol. Jó zenére táncol a Hanga. Te is táncoljál. Nem. Ó, de kár. Pedig olyan jól táncoltál az előbb. Táncoljál, mert te is. Nézd a Hanga milyen ügyesen táncol. Jó zene. Téged is. Jaj, de ügyesen táncoltok. Jaj, de ügyesen. Nagyon ügyesen táncoltok. Jaj, de ügyesek vagytok.